Sziasztok! Mai alkalommal az Inventor Professionalban egy csavarmarkolatot és egy fejet fogunk csinálni. Jó, most választunk ki igazából egy alapsíkot, jelen esetben itt az XY plane-t. Most a vonalra húzunk egy vízszintest. És erre merőlegesen 15 mm-t. Másik oldalára is merőleges legyen, ez viszont 10 mm. Utána erre a merőlegesre, igazából jobbra vigyünk ki egy vonalat, az 8 mm lesz, és kössük össze a 8 mm végét és 15 mm végét. Így átló keletkezik. Jó, most nézzük is meg igazából lekerítéseket. Markot lekerítése bal oldalán 2 mm, a jobb oldalán 4 mm lesz. Szerkesztünk is igazából rádiuszt, egy kör segítséggel fogunk. Méretezzük be az alsó vonalhoz képest, vagy alsó ponthoz képest a kör középpontját 21 mm-re. Illetve csináljunk egy pontkényszert is. Ezután trimmeljük ki a fölösleges részeket. Jó, hogyha ezzel készen vagyunk, használjuk a Revolve funkciót. Az előző videókban már szó volt erről a funkcióról, és ott részletesen elmondjuk, hogy pontosan mit is jelent. Jó, a következő lépés, készítsünk egy átmenő furatot a markolat tetejére. Ezt úgy tudjuk elérni, hogy lerakunk a tetejére egy pontot, illetve körközéppontosan megjelöljük, vagyis koncentrikusan, és kiválasztjuk, hogy teljesen átmenő legyen. Ha ezzel is meg vagyunk, ott a mappában van egy origin, azt rányomunk igazából plusz jelre, és megnyitja igazából az alap, úgymond a munkatereket, és kiválasztjuk innen az XZ-t, és rakunk egy pontot, aztán vízszintesen hozzáigazítjuk a lapponthoz, és beméretezzük 5 mm-re. A távolság megvan. Ez azért volt szükséges, mivel ide is fogunk egy átmenő furatot csinálni, ami jelen esetben 3 mm, és kijelöltük, hogy mindkét fele fúrja ki. Jó, még az anyagválasztás nagyon fontos, most alumíniumot fogunk kiválasztani, és maga a felület az polírozott alumínium színű lesz. Másik alkatrész a csavarhúzó szár lesz, vagy fej, és meg is mutatom nektek igazából, hogyan néz ki ez. Így igazából már ez az elkészült modell. Viszont akkor kezdjük is az elejéről. Kezdjük meg az alapdolgokat, egy sketchet, itt is megint az XY-t és húzunk egy vízszintes vonalat. Ha ez megvan, ezután a folyamat igazából nagyon egyszerű, végig csak vonalakat kell húzni, úgyhogy ezt végig figyeljétek, hogy csinálom. A videó alatt megtaláljátok igazából magát a rajzot is, aki profiba, az saját maga is csinálhatja egyedül.
Hogyha megint elvégeztük az automatikus méretezéseket, akkor lényegében elkészült az alapsketch. Nyomjunk egy finisht, és megint használjuk a revolve funkciót. A végére is rakjunk egy chamfert, vagyis mondhatni letörést. Ez az is fontos, mivel menet lesz a végére. Jó, ide rakunk egy sketchet ide a várrészre. Az is lesz fontos nekünk, mivel csinálunk két lelapolást, és ezt így téglalap extrudálás formájába csináljuk meg. Rakunk még egy téglalapot, mivel ezzel tudjuk elválasztani a másik téglalaptól, hogy mit szeretnénk majd kiextrudálni. Megcsináljuk a folyamatot, visszafele kiextrudálás 10 mm-ig, vagy akár tovább. Nézzünk egy másik sketchet, az XZ-t, amit lényegében ez azért is szükséges, mivel így tudjuk kimérni ezt a távolságot, ami nekünk szükséges maga a workplane-nek. Akkor menjünk rá a workplane-re. Itt is csináljunk két lelapolást mindkét oldalt. Egy-egyet. Tüntessük el a workplane-t, fölöslegesen ne látszódjon. Ha megint kijelöljük a Origin egyik síkját, akkor láthatni hogy igazából, hogy teljesen elfeleztük magát a modellt, és azt az F7-tel tudjátok elérni. Maga a folyamat ez úgy fog zajlani, mint látjátok igazából lelapolás van a csavarhúzó végén, és azt úgy tudjuk igazából megoldani, hogy kiextrudáljuk azt a részt, ami nekünk fölösleges. Meg is nyomjuk akkor az extrudálást, kijelöljük, és kijelöljük, hogy mondjuk 20 mm-re vágjunk igazából mindent jobb és bal oldalra. Már csak egy menet van, ami most ebben az esetben egy M8-as 1 mm menetemelkedésű menet lesz. A lapolás síkjára rányomunk, és rakunk ide is egy furatot. Hogyha megvolt az átmenő furat, akkor itt igazán nem alumíniumból, hanem acélból lesz, és ez is polírozott felülettel. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek a videót. Hogyha további tartalmakat szeretnél, nyomd rá nyugodtan a csengőre, illetve a feliratkozásra is.